Azt meri állítani erről a titokban felvett aljas hangfelvételről, hogy ezt azért csinálta, hogy a hazát megmentse. Ő nem azért csinálta ezt. Ő azért csinálta, hogy a végletekig zsarolja a saját feleségét, hogy az nem válhat el. Akkor is együtt voltak már az elszállnökkel, amikor ön még aktív politikus volt? Csütörtökön Varga Juditot hallgatta meg a bíróság a Sadlő-Völner ügyben. A kegyelmi ügy kirobbanása óta ez volt az első alkalom, hogy a volt igazságügyi minisztert a sajtó kérdezhette. A nap volt, ön támogatta K. Endre kegyelmi kérvényét? Olyan hosszan voltam itt, hogy és erre elmondtam. Hogy támogatással adta fel a javaslatot a köztársasági elnöknek, vagy támogatás nélkül javasolta a K. Endre kegyelmi kérvényét? Nagyon szépen lassan és érthetően elmondtam, hogy a vonatkozó jogszabályok és a bírói gyakorlat értelmében a kegyelmi akta adatai, amiben benne van a felterjesztésnek is a előjele, hogy igen vagy nem, az mind személyes bűnügyi adat. Én volt miniszterként is szeretném a magyar jogszabályokhoz tartani magamat, annak ellenére is, hogy szeretném magamat megvédeni ebben a kérdésben. De ez egy közérdeklődésre számot tartó ügy, amiről nem tudom, hogy nyilvánosságra került önről egy hangfelvétel, ahol azt mondta, hogy Rogán Antalit húzatták magukat az ügyészet. Arról a hangfelvételről beszél, amit Magyar Péter a 3 gyereke anyjáról titokban készített, amivel zsarolta 14 hónapon át, és most felé megyünk, 14 hónapon át zsarolta, úgyhogy minden ezzel kapcsolatos kérdésre én csak akkor fogok válaszolni önöknek, hogyha legalább 3 héten keresztül szalagcímben hozzák le, hogy milyen ember az ilyen, aki, amikor a felesége már nem bírja elviselni azt a hihetetlen drámát és bántalmazást, amiben élt, és bejelent, hogy el akar válni, akkor ezzel az aljas manipulációval élve szépen fogja, és mert sírva könyörög, felváltva terrorizálja, hogy nem válhatsz el, és elkezd zsarolni, készít egy ilyen felvételt, amin 14 hónapig ül, próbálkozik, hogy majd akkor hangfelvétellel tönkretesz, és nem válhatok el, aztán utána tartsam bent a jól fizető állásaiban, utána nem tudom, hazudjak a HVG Dezső András újságírónak a kapcsolati erőszak rendőrségi jegyzőkönyvéről, és mikor én már felszabadult, emancipált, ezek önök nőként ezt tudniuk kell, mert az összes ilyen bántalmazott nővel én tartottam a kapcsolatot meg az érdekvédelmi szervezeteikkel, akiknek a hallgatása borzasztóan sértő és üvöltő, és inkább az áldozat, hibáztatással ér fel a balos szervezetek részéről, majd hogyha ezt a kérdést felteszik, hogy milyen ember az ilyen, aki utána azt meri állítani erről a titokban felvett aljas hangfelvételről, hogy ezt azért csinálta, hogy a hazát megmentse. Ő nem azért csinálta ezt. Ő azért csinálta, hogy a végletekig zsarolja a saját feleségét, hogy az nem válhat el. Úgyhogy nagyon kérem, hogyha van önökben némi emberség, akkor ezt a kérdést feltenni, és hogyha ezt a kérdést feltették, és meg is válaszolták, hogy milyen ember az ilyen, akkor majd én az összes többi kérdésre fogok válaszolni. Az elmúlt másfél évben több fideszes politikus is azt mondta, hogy az Magyar Péter az állami pozícióit azt önnek köszönhette, ön intézte el ezt nekik, ez igaz? Lázár János miniszter is mondta pár hete, hogy az MBH-s felügyelőbizottsági pozícióját is Magyar Péternek kérdezzék meg Magyar Pétert az összes ilyen pozíciójáról. Szerintem sok minden, olyan szelektív, főleg a kedves 40, ja, itt van a Kaufmann Balázs szerkesztő úr. Üdvözlöm! Hatalmas csalódás, amit maga csinálna, haragudjon. Mire gondolt itt? Arra például itt a tárgyaláson is elhangzik a bírónő szájából, hogy a vádtárgyává tett cselekményeknek a 95%-ban nem én voltam akkoriban a miniszter, és maga úgy hozza le a mai tudósítását, remélem ez benne lesz az összes tudósításban, hogy egyébként tudjuk, hogy a Völner ügyben Varga volt végig a miniszter. Ez nem igaz. Biztos, hogy értem. Akkor majd olvassa el. Majd olvassuk el. És nem gondolja, hogy kötelessége lenne azért nyilvánosságra hozni, hogy támogatta K. Endre kegyelmi kérvényét? Ezek mind személyes bűnögyi adatok, ebben nem lehet felvilágosítást adni, viszontlátásra. És ugye Novák Katalin azt mondta, hogy... Jó, nem kell, köszönöm szépen. Novák Katalin azt mondta, hogy pokoli másfél éve volt. Önnek is pokoli másfél éve volt? Meg csodálatos másfél évem volt, életem legszebb időszakát élem. Szerelmes vagyok, kitanultam egy csodálatos szakmát. Nézzék, én azt gondolom, hogy ha ebben a versenyben egy olyan embernek, mint ez a Magyar Péter nevű képződmény is adnak pontokat, akkor én ebben a versenyben nem akarok indulni. Ön egyébként hogyan értékeli a volt férje politikai pályafutását, ami azóta indult be, mióta ön biztosult? Azt, hogy az árulás az nem teljesítmény. Főleg nem a családunknak az elárulása. És már azt mondta, hogy... Korábban azt mondta tavaly február 12-én, hogy ön kezdeményezte Völner. Meddig fognak engem üldözni, komolyan mondom. Azt mondta, hogy boldog szerelmi életet él, akkor is együtt voltak már az elszállnökkel, amikor ön még aktív politikus volt? Nézd, szerintem a magánéletemet jó lenne, hogyha most már békén hagynák, én egy magánember vagyok, és nagyon boldog vagyok, és nagyon örülök, hogy egyébként a párom túlélte azt a hihetetlen
halálos betegséget, ami egyébként még ránk támadt augusztusban. Úgyhogy én azt szeretném kérni önöktől, hogy a jövőben tartsák tiszteletbe az én és a párom magánéletét. Ez annyiból közérdeklődésre számot tart őt, hogy az ÁSZ az egy független szervezetként kéne vizsgálni a pártok működését, ön pedig a Fidesz párt tagja. És most komolyan ön a magánéletemben vájkál? Nem a magánéletében vájkálok, hanem arról kérdezem, hogy ön szerint ez összeegyeztethető-e? Hány éve nem vagyok miniszter? És szerettem volna újra kezdeni az életemet. Miniszter, és igen, 4 év telt el, amióta a nyilvánosság ismeri ennek az ügynek a részleteit, amiről ön most tanúskodott, és először fordult elő, hogy nem nekünk a sajtónak, nem a nyilvánosságnak, hanem egy bírónak beszélt erről részletesen. Emlékszik arra, hogy én akkor is azt mondtam a kezdet-kezdetén, hogy én csak az arra feljogosítottak kérdéseire fogok a megfelelő helyen, például egy tárgyalóteremben válaszolni. A nyilvánosságot képviseli a sajtó, a választópolgárokat képviseli a sajtó. Igen, csak a sajtó olyan aljasul szemezget az információk közül, pont a 444. Az első perctől kezdve úgy állít engem be, mint hogyha én lettem volna a vágytárgyává tett cselekmények idejében a miniszter. Hát nem én voltam. Volt olyan cselekmény, amiben ön volt a miniszter. De már akkor nagyon régen volt, és az összes végrehajtói kinevezésből 2 maradt, ami az én legelső hónapjaimra esett. Viszontlátásra. De ön is elmondta, hogy ez egy ügy volt, és foglalkoztak vele, de a nyilvánosságot nem tájékoztattak. Hogyha van magában emberség, akkor lehozza ezt főszalag címben. Érti? Egyszerűen ennyi jár nekem.